felvezetés volt számomra, hiszen azt hiszem, hogy senkit nem fog érdekelni ezek után, hogy mit fogok mondani, mert mindenki a válaszra kíváncsi, úgyhogy igyekszem nagyon rövid lenni. Tehát köszöntöm Önöket a 22. Budapesti Nemzetközi Könyvfesztivál alkalmával, és természetesen üdvözlöm Jonathan Franzent is itt körülben. Nagy örömömre szolgál, hogy Önök között lehetek ezen az igen rangos eseményen, és egyébként nem csak mint Budapest képviselője öröm ez számomra, hanem mint magánember, hiszen azt hiszem, hogy erre a rendezvényre évről évre mindannyiunkat egy dologhoz itt össze, és ez pedig az irodalom és a könyvek szeretete. A budapesti nagydíj, nívódíj annak az elvárásnak szeretne hódolni, hogy a magyar fővárosnak a minőség mellett kell letenni a voksát. Nincs ez másképp az idén díjazott Jonathan Franzen esetében sem, hiszen személyében az egyik legelismertebb kortárs amerikai írót köszönhetem. A Szabadság című regényét az egész világon osztatlan elismerés illette és illeti egyébként a mai napig. A regény egy házaspár, Walter és Peti élettörténet és a főleg Peti gondolatai, amit végigkövethetünk ebben a regényben, és olyan gondolatokat tud bennünk is felébreszteni, amikkel azt hiszem, hogy mindenki az élete során sötétebb vagy kevésbé sötétebb időben találkozik. Mik befolyásolják alapvetően a döntéseinket? A neveltetésünk, a családi hátterünk, netán a politikai nézeteink. Jó-e egyáltalán, hogyha mindenre a politikán próbáljuk megkeresni a megoldást? Ezekre nem kapunk egyébként konkrét, tiszta választ, hogy arra sem, hogy mi történhetett a regényben egyébként elmesélt amerikai álmommal is. A legfontosabb mégis egyébként az a néhány gondolat és kérdés, ami ezek hatására bennünk felvetődhet. Mi lehet manapság és a ma emberének a szabadság egy olyan világban, amiben húsba kötnek minket a szorongásaink, és az életünk azért tele van konfliktusokkal minden nap? Egyáltalán létezik-e olyan, hogy szabadság, vagy alapvetően a társadalmi elvárásaink rabjáivá váltunk-e? És ha létezik, akkor mit kezdünk vele? Ezek olyan ősidők óta meglévő kérdések, amiket egy ilyen könyv olvasása egyébként tovább tud segíteni önmagunkban vonzolni. Sok-sok író és gondolkodó leírta már azt, hogy ahogy az embereknek, úgy a történeteknek is van életük. Megszületnek, felnőnek, és aztán majd megöregszenek. Ahogy ez történik egyébként a szabadságban is, Walterrel és Petivel is együtt öregszenek az emlékeik, a családi és baráti történeteik, ahogy ők is egyébként egyre jobban haladnak tovább az életben. Rettentő sok életbölcsesség, jó tanács olvasható ki ezáltal is a könyvből. Nyilván nem ez volt a célja, de azt hiszem, hogy mindenki talál benne maga számára mondani valót. És nagyon-nagyon örülök, hogy a könyvfesztivál lehetőséget adott számomra, hogy megismerjem a Szabadság című művet. De nem szeretném túlságosan kibeszélni a könyvet és a laudációban is sok már, minden már elhangzott róla. Nagyon-nagyon örülök, hogy itt van a körünkben Jonathan Franzen, és egy interjúában olvastam, hogyha elmegy külföldre, akkor mindig szereti a nem szokványos nevezetességeket és látványosságot is megnézni, mint például egy szennyvíz tisztító, hallottam a példát. Úgyhogy nem tudom, hogy ezt Budapesten sikerült-e, de abban biztos vagyok, hogy ez a város nagyon-nagyon sok rejtett kincsel és izgalmas látnivalóval és érdekességgel fog számára szolgálni. Nagyon szépen köszönöm, és örülök, hogy itt lehetett. Thank you.